Szegeden már nincsenek is zsidók, csak egy külön, tradicionális héber vallás van, s annak hívei. Az emberek magyarul beszélnek és magyarul gondolkodnak a Jehova végtelen nagyságáról. És senki sem keresi, melyikünk istene volt az, aki mindnyájunkat olyan nagyon megbüntetett. Avinu Malkeinu, Shema Koleinu. Avinu Malkeinu, Chatanu Lafaneicha. Avinu Malkeinu, Kamol Aleinu. Mi'alol aleinu v'tzapenu. ...1944. márciusában a Szegedi Piarista Gimnáziumnak a 8. osztályába jártam. Az iskolát a németek Magyarország 1944. március 19-i megszállása után elfoglalták. Ezért a tanévet a szokásos idő előtt már április 1-én befejeztük. És így az érettségi vizsgánkat már áprilisban és valahol máshol, nem a saját iskolánkban kellett letennünk. A bizonyítvánnyal együtt megkaptuk az érettségi tablót, az osztály tanulóinak és tanárainak csoportképét is. Ez a kép még a március 31-i csillagviselési rendelet előtt készült, így a képen nem viseltünk sárga csillagot. Azt hiszem, hogy a barátság nem lett szorosabb, mint amilyen volt a két család barátsága. Anyám ugye Kucses Évaként látta meg a napvilágot 1926-ban, ahogy Péter is egyébként 1926-ban született, de 1926-ban született egy Deutsch Vera nevű lány is, aki anyámnak volt a barátnője itt Szegeden az iskolában. Együtt voltak nagyon sokat, abból az okból is, hogy a Kárász utcában volt a Bartos Lipót könyvesbolt, az én dédszüleim, az anyám nagyszüleinek a könyvesboltja, papírírószerboltja, és onnan néhány házra volt a Deutsch Albert villany szerelési eszközöknek a nem tudom milyen boltja, és a Deutsch Albert és a Bartos Lipót ugye üzletfelek is voltak bizonyos szempontból, de a Vera és az anyám, az Éva pedig egy életre szóló barátságot kötöttek itt Szegeden. Aztán később úgy alakult az élet, hogy a Péter lett a Verának a férje, és ők együtt hagyták el Magyarországot 1956-ban. És hát aztán a kapcsolat az, hogy mondom, egészen, hát tulajdonképpen igen, most Péter halálával ért véget a mi baráti kapcsolatunk, és én a végén úgy sírattam meg a Pétert, hogy tulajdonképp nem is a barátom halt meg, hanem a pótapukám. ...1993-ban Váradi Péter létrehozta a Szegedi Zsinagógáit alapítványt. A célja az volt, hogy nagyon romos és nagyon rossz állapotban lévő zsinagógát üzemmelő zsinagógává tudja varázsolni. 2022-ben halálának évfordulójára ezt a táblát állította a Szegedi Zsidó Hitközség. Váradi Péter születése óta mindig a Báró Jósika utca 14-es számú házában az első emeleten lakott. A Szegedi Zsidó Hitközség székháza melletti 3 emeletes bérház a szülei tulajdona volt.
A város egyik legnevezetesebb építésze, Magyar Edet tervezte és építette 1911-ben. Édesapja Veszprémben született, de Szegedre költözött, ahol 1899. május 1-én, mint segéddínok kezdett dolgozni a MÁV Szegedi Központi Leszámoló Hivatalában. 1912. október 6-án megnősült, feleségül vette Györky Erzsébetet. 1914-ben behívták katonának. A háború után a házunkban nyitott egy denaturálcász nagykereskedést. Ezt az üzletet a zsidó törvények miatt 1943-ban elvették. Ez úgy volt, hogy Péter szeretett volna írni, anyu pedig mondta neki, hogy légy szíves, írjál. És amikor én is a képbe kerültem, akkor pedig én mondtam neki, hogy már csak azért is írjál, mert van könyvkiadód. Tehát ritka az a pillanat, amikor az ember azt is tudja, hogy nem a fióknak ír, hanem egy kiadónak, mert ott van, aki alig várja, hogy megjelenjen. Külön érdekes a könyvnek a címe, mert hogy 44 szökőév volt, mint ahogy a mostani 2024-es év is szökőév, hiszen 80 évre vagyunk attól a pillanattól, és ugye 4 évenként van szökőév, és 80 osztható 4-jel, úgyhogy annyira jó ez a szökőév cím ahhoz az eseményhez, ami akkor történt, hogy ennél szebbet ki se lehetett volna találni. A mi házunk Szeged egyik legmagasabb épülete is, a gettónak kijelölt 30 ház közé tartozott. A házunkban 13 lakás volt. Ebből a 13-ból 6-ban nem zsidók laktak, akiket a hatóságok kitelepítettek. Addigi szomszédaink nagyon nehéz szívvel mentek el, mert a mi házunk modern és jól épített volt. Gyönyörű udvarral, amelynek közepén szép szökőkút, körül terméskő díszítéssel. Édesapám a kertet is nagyon jól gondozta és gondoztatta. Gyönyörű virágágyak voltak, egyik sarokban egy hatalmas akácfa állt, amely tavasszal tele volt lila virágokkal. Maga ez a történet, ahogy ők a barátjával 44-ben megszöktek a munkaszolgálatból, hát ez szerintem nyilván könyvért kiállt, vagy inkább mondhatnám, hogy filmért. Tudom, hogy elküldött egy példányt Szabó Istvánnak, aki ugye a Oscar-díjas magyar filmrendező, az talán az egyik, vagy az egyetlen, és a Szabó István nagy elismeréssel írt a Péternek erről a könyvről, de hát film azért nyilván nem lett belőle, hiszen ez egy óriási költségvetésű film lenne, amilyen a sorstalanság is volt, egy kicsit hasonlítana arra. Az első emeleten laktunk, és a miénk volt a ház legnagyobb lakása. A mellettünk lévő gyönyörű lakásban a nem zsidó Szabó Zsigmond lakott a családjával, feleségével és annak lányával, Etelkával, akit mindenki Cucinak becézett. Cuci 30 éves, világszép lány volt, nagyon hasonlított Gréta Garbo-hoz, legalábbis mindenki ezt mondta róla. Szabóéktól nehéz volt a búcsúzás, mert nagyon szerettük őket, ők is bennünket. Mikor a munkások mindenüket levitték a kocsihoz, mindhárman átjöttek hozzánk. Nagy ölelkezések voltak. 1944. április 16-án kormányrendelet jelent meg, amely szerint minden zsidónak április 30-áig kötelező bejelenteni a meglévő vagyonát, ingatlant, értékpapírokat, részvényeket, ezüsttárgyakat, ékszereket, és ezeket valamelyik pénzintézetnél letétbe kell helyezni. A szüleim kereskedők és gazdasági életben dolgozó emberek voltak a holokauszt előtt, aztán jött a deportálás, amikor édesapámat ugye akkor még nem volt,
őt elvitték munkaszolgálatra Ukrajna területén, közel a magyar határhoz, édesanyám pedig Bécs mellett lovagba deportálták. Édesanyám 22 éves volt, amikor deportálták. Hát már egy 22 éves lány nem tudja elképzelni, hogy mind mentek akkor keresztül. Hát ők is, meg a fiatalabbak is. Éppen, hogy kikerült az iskolapadból, már is egy ilyen történelmi eseménynek a közepébe csöppent. Édesapám pedig hát nehezen, de sikeresen túlélte ezt a borzalmat, ezt a munkaszolgálatot. Szegeden 1944. június 6-án reggeli 6:30-kor keltett fel édesanyám, mert a szegedi utcákra kiragasztott plakátok szerint nekem és minden más 1926-ban vagy korábban született zsidó férfinak június 6-án déli 12 órakor a hódmezővásárhelyi méntelepen kellett munkaszolgálatra jelentkezni. 1944. március 31-én elrendeltetett, hogy a zsidóknak sárga csillagot kell viselniük előírt méretben és helyen a ruházaton. A zsidó rendeletek alól kivételezettnek számított, aki az első világháborúban az ellenség előtt tanúsított vitézi magatartásáért magas kitüntetésben részesült. Édesapám az első világháborúban 4 évet szolgált, ebből 3 a fronton, és számos magas kitüntetése volt. De ezek a kitüntetések a rendeletben előírtnál eggyel alacsonyabb fokozatúak voltak. Így a mi családunk nem számított kivételezettnek. Édesanyám ugye már akkor túl volt egy pár iskolán, és ő nagyon szeretett tanulni, és velük volt egy akkor 60-70 éves doktor bácsi, még én is ismertem személyesen, aki 3 nyelven beszélt. És azt mondta, hogy a háború után szükség lesz az orosz nyelvre, mert hogy az oroszok fogják felszabadítani ezt a régiót, és igaza lett egy kicsit, és ott tanított, megpróbált gyerekeket erre nevelni, és ő tanult. És a tanulás, meg naplót írt, meg tartotta a lelket, mint fiatal lány, 21-22 éves volt, a többiekben. Tehát persze ők is megtartották, amit tudtak a vallási dolgokból, de inkább ez a tanulás az, ami őt inspirálta, és haza kell jönni, mert itt még dolga van. Szarvason összegyűjtötték a zsidókat, és Szolnokra vitték, és akkor szolnokiak is csatlakoztak ehhez a szegedi szerelvényhez, ami az első jó pár vagon Auschwitzba ment, ők sajnos nem tértek vissza, és a második transport az viszont Bécsig ment, és ott leválasztották őket. Tehát ők ebből a szolnoki téglagyári csoportból kerültek aztán ehhez a szerelvényhez. A háború előtt nekem élt egy unokatestvérem, ő azt hiszem 70-es években halt meg, a dr. Buk Miklós, ő volt a Magyarországi Cionista Szövetségnek a főtitkára a háború előtt 34-től 38-ig. És ő lent volt Szarvason, és ő tartott egy beszédet. És akkor már ugye volt arról szó, hogy Palesztinából kiválik egy Izrael állam, amit majd a zsidók fognak benépesíteni, és ő tartott egy ilyen gyújtó beszédet, és akkor édesanyám azt mondta, hogy jó, ő kijön és kimegy és építi ezt az országot. És amikor ezt elmondta a szüleinek, ezt én már csak a családi legendáriumból tudom, akkor másnap reggelre nagymamám megőszült. Avinu makenu kale hozar umastin me'aleinu Avinu makenu Avinu makenu kotvenu
tovább. Az április 16-án kiadott rendelet zárolta a zsidó személyek vagyonát, beleértve a lakásaikban lévő ingóságokat is. A zsidók lakásainak igénybevételéről szóló gettó rendelet április 28-án lépett hatályba. Ennek lényege az volt, hogy a zsidó lakásokat egy tömbben kijelölt házakban, gettóban kell elhelyezni, és a felszabaduló lakásokat igénybe lehet venni. A szegedi mérnöki hivatalnak kellett megoldania, hogy a gettó területét 2 méter magas deszkafallal vegye körül, aminek csak egy kijárata lehetett. Magyar István ügyvéd volt, és a felesége Lustig Júlia. Ők a deportálás idején használták ezt a bőröndöt, és vissza is hozták. Prefort László, a gyermekük ide nekünk ajándékozta, a szülei fotójával együtt. Gyerekeknek is készül ez a film, Igen. hogy akkor láthatják, hogy tényleg milyen az, amikor a családnak a dolgait egy bőröntbe kell besűríteni, és hogy ennyi az, Ha nézzük, ez a kis bőrönd, amiben ha volt egy kis ennivaló, volt egy kis cipő, ruha, az életük ebben a bőröndben volt. És amikor visszajöttek, ugye jöttek az igénylések, vajon tudtak-e valamit visszakapni, vagy ez az egy bőrönd maradt. Ez a kis szappan, amivel mosakodni tudtak. De hát ha megfogja az ember, ez nem olyan, mint egy igazi szappan, még a főzött szappannál is rosszabb minőségű. És hát nagy kincs lehetett akkor ott egy szappan, amivel mosakodni tudtak. A nem zsidók kiköltözése után kezdődhetett a zsidók beköltözése. Nagy gondot okozott, hogy ki hová költözzön. A pap Róbert által vezetett zsidó tanács kijelölte, hogy melyik gettóban lévő házba kiköltözzön, de azt nem, hogy a házon belül hová. Elképzelhetetlen az a rumli, keveredés és zűrzavar, ami a hitközség épületében lévő zsidó tanács irodájában volt. Mindenki próbálta a neki kijelölt helyet megváltoztatni, másikra cserélni. Ami magát a költözködést illeti, az már egyszerűbb volt, mert a zsidó lakásokból az április 16-i zárolási rendelet értelmében nem lehetett semmit se kivinni. A gettóházakon kívül lakó zsidók legfeljebb ágyneműt meg ruházatot hozhattak magukkal, de bútort már nem. Azok a zsidó emberek, akik visszaérkeztek Szegedre, a legalapvetőbb dolgokat kérték, hogy az mindennapi életüket meg tudják kezdeni, vagy egyáltalán munkát vállalhassanak, hogy megélhetésüket biztosítsák. Az egyik igénylő kéri, hogy egy téli kabátot kaphasson, mivel a férje kórházban van pizsamában. A másik azt mondta, hogy egy harisnyát, vagy egy sálat, cipőt, tehát alapvető dolgokat kértek. Somogy-Szilból láttam egy felvételt, amint a bácsi elment egy családhoz, leült és szinte sírt, mert az ő hálószoba garnitúrája volt ott. Tehát itt is olyan van, hogy más használja a bútorát, és hát vagy vissza tudja kérni, vagy nem. Június 5-én este a házunkban még mindig nagy felfordulás uralkodott. Mindenkinek 6 négyzetméter volt megengedve, de nem tudták, hogy melyik lakásba kellene költözniük. Anyám a csomagoláson kívül a házbeli ügyekkel is foglalkozott, és miközben mindezt csinálta, főleg sírt. Sírt, mert 2 fia miatt kellett aggódnia. Az egyik én, a kisfia, aki másnap bevonul munkaszolgálatra, és ki tudja, mikor fog vele újra találkozni. A másik fiáról, a nálam 11 évvel idősebb Laciról egy éve nem hallottunk semmit. Váradi László 1915. április 25-én nem Szegeden, hanem Budapesten született, mert édesapja fronton volt. A Szegedi Piarista Gimnáziumba járt, jeles érettségi után elvégezte a Szegedi Tudományegyetem orvosi szakát. Diplomát kapott, és utána a Szegedi Kórházban sebészi képesítést nyert. Már Pesten volt sebészorvos, amikor
1942-ben behívták munkaszolgálatra. A többi zsidó orvossal együtt az orosz frontra kerültek, ahol katonai kórházban teljesítettek szolgálatot, mint sebész. 1943 után semmi hírt sem kapott a család róla. Ez az Eichmann családnak az eredeti naplója, gyöngybetűkkel bejegyezve, és a napló írója sok ismerőst említ. Szegedi ismerősöket, pesti ismerősöket. A deportálás idején játszódik, mindent leír, ami vele történik, ahogy említettem a neveket is. Lehet kapcsolni Váradi Péterhez is, aki szintén munkaszolgálatban Igen, volt. őróla pedig, ugye ő írt naplót, vagyis hát írt egy könyvet. Amiben el lehet olvasni az ő sorsát. Még ezt hozzátesszük, az Eichmann napló és az Eichmanntól kapott szappan, ez is azok közé, amit tőlük kaptunk, ez a tárgy is őtőlük származik, ez munkaszolgálatos karszalag. És akkor ezt kellett hordaniuk, igen. De ugyanolyan állapotban van, mint nem is mosták ki, tehát ez az eredeti. Engem egyszer vont be édesanyám a pakolásba, amikor is egy fogporos doboz csomagolt be. Ebben a hengeres formájú dobozban fogpor volt, amit a tetején lévő lyukakon át lehetett a fogkefére szórni. A doboznak volt még egy rácsavarható kupakja, hogy a fogpor ne hulljon ki. Ilyen dobozból 2 tett be a hátizsákomba, de mielőtt elcsomagolta volna, az egyik dobozból kiöntötte a fogport egy papírra, majd elővett több 100 pengős papírpénzt. Ezeket összecsavarta és betette a fogpor helyére. Édesapám mindig mondta, hogy úgy sikerült túlélni a borzalmat, hogy mindig hitt, és ez erősítette abból, hogy neki oda kell jönni. A mi lakásunkba június 5-én este még senki sem költözött be. Így én a saját szobámban, a saját ágyamban alhattam. Édesanyám unszolására korán lefeküdtem, mert másnap korán kellett felkelnem, hogy a hódmezővásárhelyi vonatot elérjem. A gettóban az éjjelre csend lett, de senki se álmodta, hogy a náci halálspirálban mindenki megállíthatatlanul csúszik lefelé. Június 6-a Szegeden gyönyörű, meleg, késő tavaszi napnak indult. A 6:30-as felkelés után reggeli, majd elbúcsúztam a házbeliektől, akik éppen otthon voltak. Felszedtem a hátizsákomat, meg egy télinek is jó, rövid, sötétkék gyapjúkabátot, és egy kulacsot, amit megtöltöttem vízzel, és az örömre akasztottam. Szüleim kijöttek velem a sarokig, ahol akkor már a gettó falában megvolt az egyetlen kapu. Ott elbúcsúztunk, édesanyám persze sírt, és sokszor megcsókolt. Már a gettó kapujában összeakadtam pár sráccal, akik szintén a rókusi állomásra igyekeztek, hogy elérjék a 10 órás hódmezővásárhelyi vonatot. Barátaimat meglátva, mint minden 18 éves a világon, elfelejtettem, hogy mi van körülöttem, és elindultunk gyalog, mert akkor zsidók már villamosra se szállhattak fel. A rókusi vasútállomáson, ami Szeged északnyugati szélén volt, több barátommal is találkoztam. A legtöbben, mint én, csak hátizsákkal jöttek, de volt, aki nagy csomagokat cipelt. A legbizarabb Sebők Lali volt, aki 2 nagy kofferrel érkezett, alig bírta cipelni. Mint kiderült, a bőröndökben elsősorban könyvek voltak, többek között görög filozófusok eredeti nyelvű könyvei, mert Lali klasszika filológusnak készült. Gáspár Imre, akit mi csak Zsigának hívtunk, bejelentette, hogy neki aznap van a születésnapja, de ő nem kért ilyen születésnapi ajándékot.
és szeretne egy évvel idősebb lenni. Végül is bejött a vonat, felszálltunk, és elindultunk Hódmezővásárhely felé. A munkaszolgálat jogi alapját az 1939. márciusában életbe lépett törvény képezte. A megbízhatatlan embereket, nemzetiségeket, kommunistákat, de elsősorban a zsidókat nem akarták a katonaságba besorozni, ahol fegyvert kaptak volna. De azt se akarták, hogy ezek kimaradjanak a hadkötelezettségből. Ezért létesítették a fegyvertelen honvédelmi munkaszolgálatot. A munkaszolgálatban civil ruhát kellett viselni, és mindenkinek el kellett látnia magát, minden más személyes felszólalással is. A munkaszolgálat alól nem volt felmentés, még az egészségi állapot miatt sem. Ha Péter itt lenne, ő mit mondana, hogy minek köszönhette azt, hogy ezt a vészkorszakot ő túlélte? Hát egyrészt az ő talpra esettségének, bátorságának és a szerencsének. Ahogy mondtam, az, hogy pont egy olyan ember állt ott, amikor ő elszaladt a barátjával, akinek volt valamennyire, mondjuk így jó szíve, és nem húzta meg a ravaszt ezen, és nyilván több ilyen pillanat volt ez alatt az utazás alatt, ami az Ökölyében olvasható. Bátorság nagyon fontos, hogy az ember észrevegye, hogy mikor van az a pillanat, amikor kereszteződés van, és jobbra kell menni, vagy balra, hogy jól döntsön, és millió ilyen helyzet van az ember életében. Én azt hiszem, hogy mindenkinek vannak lehetőségei az életében, nyilván különböző szinteken, és ha azokat észreveszi, és azokkal tud élni, akkor lehet, hogy jobbra fordul a sorsa. Váradi Péter a Szökőév című könyvének a végén felteszi a kérdést, hogy mi a túlélésnek a titka, hogy ezt hogyan tudták ezt a korszakot túlélni. Szerencséjük volt. Azt tudni kell, és egy kicsit most visszamegyek, ugye volt ez a bizonyos Strassofi ág a szegedi deportálásból, hogy németek ketté szakították a szerelvényt, a bécsi polgármester kért bizonyos számú munkaerőt Bécs romeltakarítását. Nem tudjuk pontosan, hogy mi történt, erről sajnos nincs információ. A lényeg az, hogy ők ebbe a szerencsés csapatba kerültek, a szarvasiak, hogy
nem Strasbourgban, Lobauban, ez is Bécs mellett egy külváros, ott dolgoztatták őket, ilyen földmunkán, betonmunkát, mit tudom én, csatornáztak meg egyebeket. Nem hiszem, hogy egy mai ember, aki nem élt abba az időben, és nem élte túl a deportálást, az el tudja képzelni, hogy milyen ez. Az például csak, ez egy olyan mellékszál, de ha vihar volt, mi kisgyerekek voltunk. Szentesen egy elég nagy házban éltünk, aminek ilyen falredőnye volt, amit leengedtek este, nappal fölhúztak. Ha vihar volt, akkor anyukám azt mindig leengedte. Ha dörgés volt, akkor nem az ágy alá bújt, de becsukta az ajtót és félt, azt lehet mondani. Mert hogy az jön vissza, hogy ők ott voltak az erdőben, mindennek kitéve, és lőttek, és bombáztak, és dörgött az ágyuk. Szóval ezt nem lehet kitörölni az ember életéből, és ettől akarják megvédeni, úgy gondolom, a gyerekeket, unokákat. Tehát nálunk is ezért nem beszéltek erről, és hogyha összejöttek ott barátok, kártyaparti, vagy nem tudom micsoda, és akkor mi még kisgyerekek voltunk, és fölmerülhetett ez a téma, hogy a holokauszt és a deportálás, akkor ha valamelyik gyerek ott megjelent a környéken, akkor nichts vor dem Kind, és akkor nem beszélünk a gyerek előtt róla. Elhatároztam, hogy azokat az emlékeket, amiket meg lehet őrizni, nem szabad veszni, hagyni, mert nem elég, hogy az emberek meghaltak, akkor az emlékük is vesszen el. Még egy dologról nem beszéltünk, de gondolom, hogy fontosnak tartod, Pik Móric. Igen, ő is 45-ben, ugye a Pik család leszármazottja, 45-ben megölték őt is, és Szegeden, ahogy jár az ember a városban, látja, hogy több helyen ezek a rézlapok, potlató kövek tulajdonképpen réz. Igen, tehát, hogy melyik házból ki az, akit elhurcoltak, és nagyon érdekes, én Bécsben jártam, és nagyon-nagyon sok szintén ilyen emlékpontot, mert ez egy pont, tehát ilyen emléket hagytak azoknak a tiszteletére, akik ott laktak, és onnan elvitték, és talán vissza se kerültek. Ez az elbeszélés, amelynek minden fejezete valóban megtörtént, leír egy talán ritka, de igaz történetet a háború utolsó évéről és a magyarországi holokausztról. Krónikája nem csak a jóknak és a rosszaknak, hanem az ország 70%-os többségének is. Itt a Földön meglepetéseknek vagyunk kitéve, mert az, hogy ki jó és ki rossz ember, csak a tetteik alapján ismerszik meg.